Sziasztok! A mai videóban megmutatom a Horzén, hogy kell regisztrálni. Kezdjünk is vele. Itt ki kell választani, hogy milyen fajtájú legyen, de lehet póni is. Per pillanat csak 2 fajta van póniból, és szerintem ez nagyon nem jó. Most nem akarok maradós játékot, csak így megmutatni nektek, szóval szerintem legyen akkor egy akhalteke, és legyen egy aranysárga. Neve mondjuk, mit tudom én, nem, de úgyis adok neki ilyen hülye nevet, akkor XI. Azonosítom, minek adja ezt ki, nem is az a nevem. Azonosító legyen, hát ez már adandó játék nem akar lenni, szóval akkor legyen az a neve, hogy XI. Miért foglalt? XI. Most már? Na most jó. Jelszavam, azt persze nem mondom meg. Okés. Két különböző jelszót adtam meg. Most? Meg mindig 2 különböző. Jó van akkor. Most már jobb. Most. Léci. Mima arany. Most. Halleluja! Szponzorom. Most csak ilyen hülyeséget megadok. Nem akarok mást. Nem akarom feltüntetni igazából a izémet. Mi volt? Ja. Na, Antela. Ezért hallgatjátok. És ilyen. Na hát, én most nem fogom megcsinálni a küldetéseket. Remélem tetszik nektek ez a videóm. Többet fogok csinálni, persze. De most megmutatom, hogy jelentkezzetek. Tehát. Az én nevem mondom hangosan Viki Baba, ha valaki be akar jelölni. Jelszavamat persze nem mondom el. Na. Az itt az oldalam. Ha valakit érdekel és akar lovakat tőlem, akkor majd teszek fel egy hirdetés videót, hogy melyik lovaim eladók. Jó van? Mert szeretném, hogyha vinnétek a lovakat, 50 000, max. Egy 1600 gépés, de minden majd megmutatom. Ezek itt az arab telivér lovaim. Hát ezekből nem igen tudom melyik eladó, de majd még eldöntöm. Hát köszönöm, hogy megnéztétek, remélem tudtam segíteni, és ha tetszett, lájkoljátok. Sziasztok!